Jó estét kívánok! Ma esti vendégünk Frey Tamás, újságíró, író, műsorvezető, üzletember. Nagyon elegánsan ülsz itt, Tamás, hogy tőled ezt megszoktuk. Díszsebkendő az elmaradhatatlan? Nem feltétlenül, de lévén trikó van alattam, ezért... Azt gondolta, ellensúlyozod? Kicsit én olaszosan ellensúlyoztuk. Itt az a szokás, hogy röviden ismertetem a vendégül látott személy életrajzát, de mielőtt ebbe belecsapunk, 5 másodpercben támogatónk kér szót. Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a Kapszulás DAO Egberts Omnia kávé. Ennyi volt, és akkor már is elkezdjük Frey Tamás életrajzával. Pécset született 1966-ban, a napokban volt 55 éves, Isten éltessen. Megviselt? Csak egy szóval. Ez már nem. 50 igen, az 55 nem. Engem is egyébként az 50. Egyetemi tanulmányit az ELTE Állami Soktudományi Karán kezdte, de egy tanév után Moszkvában a Nemzetközi Kapcsolatok Intézetében folytatta 1986 és 89 között. A későbbiekben tanult Svájcban, majd Amerikában a Tennessee Állami Egyetemen televíziózást hallgatott 92-93 között, de forgatókönyvírás és dramaturgia szakra is járt. Újságíró karrierjét 1988-ban kezdte a Magyar Rádió 168 óra című politikai magazinjánál, majd a rádió külpolitikai rovatánál folytatta, mint szerkesztő riporter. Számtalan külföldi helyszínről tudósított, például Szarajevóból, Szomáliából, Boszniából, de a kolumbiai kábítószerháborúból is. 93-95 között a Magyar Televízió Esti Egyenleg című karvatett kézzel hallgatod a további. Ez most végig hallgatom, oké? Láttam, oké. Tehát 93-95 között a Magyar Televízió Esti Egyenleg című műsorát vezette, majd a Nap TV műsorvezető riportere lett. 96-ban indította el a Dosszié című műsorát a Magyar Televízióban, ahonnan aztán az RTL Klubhoz igazolt, majd a TV2-nél folytatta 2001-től 2008-ig. Televíziós újságíróként a világ közel 150 országában járt, a tévézéssel felhagyva regényírásba kezdett, 2010-ben jelent meg első regénye a Megmentő címmel, amely az év legsikeresebb könyve lett, majd következett a Bankár, a 2015 és az Agrárbárók című kötete, legutóbb 2019-ben jelent meg a Bábel című könyve. Következő kötetén már dolgozik, Peking-szindróma lesz a címe, témája a koronavírus járvány utáni világ 2025-ben. A tévésből lett regényíró, nagy szenvedélye a kávé, ide jelentős részét a 2007-ben általa is Langár Tamás közgazdász, élelmiszeripari vállalkozó által alapított Café Frey kávézó hálózat üzemeltetésének szenteli, amellyel 7 országban van jelen. 5 idegen nyelven beszél, ezek az angol, orosz, német, francia és olasz. Jelenleg társas kapcsolatban él, egy fia és egy lánya van. Testvére Frey Zsolt, Széchenyi díjas fizikus. Ez idő szerint Budapest, Miami, Nizza és Firenze között osztja meg az életét és az idejét. Helyesen mondtam mindent? Vagy Washington maradt ki, a Washington ott egyetem. mi volt? Média managementet tanultam, az pont a rendszerváltási évek 90. Ez egy fontos dolog volt az életedben? Egyébként nagyon érdekes, egyébként nagyon. Washington önmagában is egy nagyon speciális város szerintem, tehát nem egy tipikus amerikai város. Érzed a hatalom borzalmas erejét, tehát most gondold el ezt Moszkvából hirtelen oda átmenni. Hozzáteszem, ugye Moszkva nagyon érdekes volt, tehát én ugye a rádiónak ott külsőztem. Miközben egyetemre jártál. Igen, és az alapvetően ugye egy nyelvi egyetem volt, Ausztria és Svájc volt a szakterületem, tehát nem véletlenül mentem utána Svájcba egyetemre. És hát ott a Magyar Rádió, Barát Józsi volt a tudósító, tehát ott akkreditált, akkor zajlottak a mindenféle csúcstalálkozók. Régen Gorbacsov volt, ott voltam, tehát tőlem 20 éves voltam, és ott állt nem tudom 15 méterre Ronald Reagan. Előtted állt a történelem Hát maga. Igen, és az azért nagyon izgalmas volt. Tehát itt volt a nagy Kádár Jánosos pangás, tehát tudom, hogy volt olyan, hogy szüleim arról beszélgettem, hogy nincs kedvem hazajönni a nyári szünetre, mert izgalmasabb Moszkvába, de tényleg. Tehát és ugye az volt ez a glásznyos, perestroika, tehát tudom, hogy Barát Józsi sokszor valamit elolvasott a reggeli újságba, leadta a tudósítás, és azt nem adták le a Magyar Rádióban, lecenzúrázták azt, amit már Moszkvában mondani lehetett. Szóval 30 év távlatából erre nem emlékszünk, de azért ez egy nagyon izgalmas időszak volt. És onnan egyből elmenni Amerikába, és ugye ráadásul úgy volt, hogy ez média managementet tanultam, és az Amerika hangjában voltam gyakorlaton. Tehát az Amerika hangja volt tulajdonképpen az a rádió, amely propagandát próbált meg,
itt úgy mondták, hogy ellenséges propagandát terjeszteni, de valójában a valóságot az sugározta. Hát igen, ugye volt a Szabad Európa Rádió volt, az ugye talán München volt a központja, tehát az Európában volt, és a Voice of America az mindig Washingtonból adott. Így van. Tehát ott voltál gyakorlaton? Igen. Tehát azért ez nagyon érdekes volt, hogy egyből 1990-ben. Igen, te ilyen szempontból szerencsésebb korszakban kezdtél, mert ez nagyon. A köztünk lévő mennyi, 7-8 év, éppen elég ahhoz, hogy te pont belecsúsztál pályakezdőként a rendszerváltásba. Abszolút, nagyon izgalmasan, így van. Rég nem találkoztunk. Hogy vagy? Jól. Jól? Nem tudom, mit látsz Röviden? rajtam. Igen, jól, úgy tűnik, mintha jól. Koronavírus ide, oda jól. Azt hogy élted át? Egyáltalán hol voltál koronavírus idején? Kint ragadtunk Amerikában. Azt gondoltuk, hogy ott, hát hogy az első hullám, ki tudta, hogy mi lesz. Azt gondoltuk, hogy hát Amerika, hát az írtó jól működő ország. Hát ott aztán, hát ha valahol át akarod vészelni, hát ott maradjunk Amerikában. Aztán ott nem volt WC papír, meg papírtörő között. Annyira rossz volt az ellátás? Bennetes, hogy Amerikában milyen káosz lett egyből. Egyébként tényleg meglepő módon. Én mindig mondtam Krisztinának a páromnak, hogy hát itt akkor minden utcasarkon ott lesz a National Guard, és itt nem tud baj lenni. És ezzel szemben felfordult az a világ. amerikai hatékonyságban vetett hitem az ott egy picit megrendült. A koronavírust, mint betegséget megúsztad? Nem kaptam el. Nem, igen. Mi egyébként nagyon körültekintőek voltunk, őszintén nagyon körültekintőek voltunk, és hát amúgy is. Aztán itthon voltunk, akkor voltunk, amikor lehetett, mentünk Olaszországba, ugye tavaly nyáron. Ugyanúgy jártál ide-oda? Igen, nem voltak zárva a határok? Igen, és aztán hát ugye Nizzában van kávézónk, és akkor üzleti út, akkor minden lehetőséget kihasználtam, hogy Nizzába el kell menni. Aha. És akkor úgy volt, de hát igazából sokat voltunk akkor Budapesten, Amerikában nem lehetett visszamenni, a mai napig nem lehetett visszamenni, tehát nem tudunk még mindig visszamenni. De féltél, vagy tartottál attól, hogy elkapod? Eleinte nem, és aztán amikor most már egy időben nem emlékszem pontosan, mikor volt az, amikor jöttek azok a hírek, hogy ez az úgynevezett long covid, tehát hogy ez utóhatás, hogy ez nem úgy, hogy megkaptad, és akkor, hogy mi mindent okoz. Amikor először voltak barátaim, akik megkapták, és mondták, hogy nem tudnak most már 3 hónapja a lépcsőn fölmenni, nem tudnak visszamenni sportolni, nehezen kapnak levegőt, tehát hogy vannak szömödményei, akkor őszintén akkor nagyon nem akartam már elkapni. Tehát én nagyon vártam, hogy legyen oltás. Akkor te minden óvintézkedést megteszel, tehát izolálod magad, izoláltok magad, én is, ez a Zoom világ, persze, aha. És akkor nagyon-nagyon szorosan, csak nagyon-nagyon hasonló módon izolálódó barátainkkal voltunk együtt, de hát nekünk szerencsénk van, tehát egy klassz kertes házban élünk, tehát nem volt... Ez most éppen hol? Mind a budapesti részről. De te az a fajta vagy, aki könnyedén el vagy bezárva egyedül akár napokig? Igen. Én ugye ezen edződtem őszintén. Hogy mind? Hát az egyedül léten. Tehát egyedül voltam egyetemista, most éppen felsoroltad, barátok itt képződnek, de hát akkor nem jöttek utána Svájcba, vagy ha Svájcba képződtek, nem jöttek utána Washingtonba képződtek, nem jöttek utána Knoxville-ba, akkor utána tudósítói életet éltem, tehát itt felsoroltad ezeket a helyeket, ezek ugye egy kicsit olyan, mint a sportújságírók, tehát ugyanaz a háborús tudósítója a New York Times-nak volt Szomáliában, mint aki nem tudom, Kolumbiában, és találkoztunk Teheránba utána és mindenhol, de mégis úgy egyedül vagy, és egyébként én szerettem, rádiótudósító szerettem a legjobban lenni. Tehát amikor magamba utaztam, nem kellett figyelni arra, hogy a stáb, a kamera, az érték mozgékonyabb vagy, föl lehet ülni nem tudom, emlékszem Mogadisúba, a Vöröskereszt repülőgépél, injekciós tűkön ültem, és oda fölkérezkedtem, hát oda nem mész be stábbal, jó? Bevisszük magát. Tehát sokkal több helyre jutottam el, kalandosabb volt, izgalmasabb volt. Tehát... De személyiségedet tekintve is, nem? Te azért inkább egy magánzó vagy. Nekem az volt a benyomásom hosszú évek alatt, hogy te olyan inkább befelé élő. Azt hiszem, hogy igen. Tehát én el vagyok az, hogy olvasok, gondolkodom, csinálom a dolgaimat, tehát nekem ez jó volt. Sok könyvet olvastam, sok mindent átgondoltam, tehát klassz volt. Uh-huh. Új könyvedről a bevezetőben már egy mondatban megemlékeztem, a Peking-szindróma, ez lesz a címe. Mit gondolsz a járványról? Hajlasz az összeesküvés elméletekre, tehát magad is esetleg úgy gondolod, mint oly sokan, hogy Kína ezt szánt szándékkal eresztette rá a világra különböző gazdasági politikai megfontolásból, vagy elfogadod a többség álláspontját, mondjuk ugye a józan többség álláspontját, az, hogy véletlenül szabadult ki a vírus, és ennek lett beláthatatlan a következő. Én a kettő között vagyok. Regény, teória. Igen. Tehát én azt gondolom, hogy véletlenül szabadult ki a laboratóriumban, én abban biztos vagyok. Jártam Kínában sokat, tehát
a laboratóriumból, és amikor kiszabadult, tehát ennek nagyon sok jele van, ugye ennek a regény miatt nagyon sokat olvasok erről, meg én magam is ugye investigálom, tehát az írtó, tehát amikor kiszabadult, akkor viszont szerintem Kína eldöntött, hogy ráengedi a világra. Ha már őket eltalált, akkor mindenki kapja el. Tehát ugye tehát napok, hetek vannak, amikor már a kínai belső járatok nem járnak Wuhanból, de még a nemzetközi járatok járnak. Menjenek csak Olaszországba. Tehát én erre bizonyítékod is van, vagy így raktad össze hát a konkrétan mozaikokból? így ezt látod. Tehát nincs bizonyítom, tehát hogy itt ugye senkinek nincs semmire bizonyíték, az én teóriám, Kínát látva, a helyzetet látva, hogy véletlenül ment ki a laboratóriumból, az ugye már szerintem durva, hogy egyáltalán kísérleteznek vele, mert nem lehetett volna, de ugye hát állandóan ilyen típusú kísérleteket az a laboratórium erről szól. Miért? Milyen típusú kísérleteket végeznek Hát ezekkel ezekkel a koronavírussal intenzíven kísérleteznek, és 75-ben volt már egy nemzetközi egyezmény arról, hogy ezt tehát technikailag nem fogom tudni ezt precízen neked leírni így fejből, de ugye van ennek egy módja, hogy boostolják, tehát meglökik ezeket a vírusokat, és fejleszgetik gyakorlatilag, és teljesen mesterséges irányba elviszik. Tehát miért egyébként? Hát vegyi fegyvertől kezdve bármi lehet belőle. Ők ugye persze azt mondják, akik ilyeneket csinálnak, és ez nem csak Kína, hogy ezt azért csináljuk, hogy akkor utána arra csinálunk vakcinát, az a következő lépés a laborba, hogyha egyszer majd magát mutálja, vagy bármi történik ilyen vírusokkal, ugye ez nem először van ilyen SARS vírus gyakorlatilag, akkor már legyen rá vakcinánk. Tehát mindenki gyárt egy ideológiát, hogy miért csinálja, rossz indulatú azt mondja, hogy hát biológiai fegyvergyárt, a jó indulatú, dehogy is én készítem fel az emberiséget arra, hogy egyszer bajt csinálna a természet, akkor megvédjük magunkat. Hát akkor itt van. Te is ilyenkor a Peking-szindróma című könyvedhez hogy gyűjtöd az anyagot? Pusztán a sajtó révén, vagy pedig odautazol, embereket kérdezel meg, tehát mint egy talpalós Hát riporter? ugye Kínában most nem tudok visszamenni, de majd szeretnék visszamenni Tajvanra, vagy elmenni Tajvanra és Szingapurba, tehát ezek a helyszínei a regénynek. Nagyon sokat olvasok, nagyon sok mindenkivel beszélek. Szerintem ugye nem feltétlenül, tehát újságot is olvas az ember, cikkeket, azért nagyon-nagyon-nagyon sok mindent. Hát az internet az fantasztikus, tehát azért mindent elérsz. Tehát hogyha most mondok neked egy példát ebbe az ügyben, tehát ugye volt egy kínai származású kutató, akit megöltek Amerikában nagyon gyanús körülmények között, és arra számítottak, hogy ő pont ezt a teóriát közé fogja tenni bizonyítékokkal már együtt. Azt, amit te magad is vallasz, ezt a verziót, igen. Valószínűleg rászabadították igen, hogy a neki világra erre van, ezt a igen, hogy neki vírust. vannak erre bizonyítékai. Megölték, egy kínai barátja ölte meg, akivel együtt dolgozott, aki utána a ház előtt az autóban öngyilkos lett. Lement, megölte, fölbelőtte magát. Igen. Hát most akkor ezt ismerjük, hogy ezek hogy történt, akkor hogy kényszerítették ki Tehát mind a két ember halott. Mind a két ember halott. És akkor ezeket írtó precízen el lehet olvasni. Tehát, hogy az amerikaiak akkor ezeket a CIA mindent föltesz, hogy mik voltak azok a dokumentumok, amiket nála volt az embernél, stb. Szóval azért sokkal több mindent el lehet olvasni, meg lehet tudni, mint amire egyébként egy ilyen vagány, izgalmas regény írásához szükséged van. Mit gondolsz, a világ változik ettől a járványtól, vagy inkább azt vallod magad is, hogy az ember nem képes levonni a tanulságokat, tehát az ember nem képes változni? Írtó sok ember elképesztően felelőtlenül élt. Szerintem sok ember, aki felelőtlenül élt, most felelősebben fog talán élni. Milyen értelemben mondod azt, hogy sok ember megmossa a élt? kezét. Nem tudom, tisztában tartja magát, az életét. Az olasz vécék az autópálya mellett remélem tartósan tiszták lesznek. Nem tudok ebben olyan nagyon, én azt gondolom, hogy az ember soha nem képes levonni a következtetést. Ahogy a történelemből nem tanul, ugyanúgy nem tanul egy világkatasztrófából sem, nem? Figyelj, emlékszem arra, hogy Harari és sok mindenki nagyon sok jegyzetet írt ott a legelején. Emlékszem, a Krisztinával, a párommal olvastunk egy ilyen gyűjteményt, és akkor na most ebben mi lesz az igazság? 20 okos ember, hogy mik lesznek majd a maradandó változások a Covid-nek a következtében. És semmi nem áll. Tehát egyébként semmi. Tehát valójában semmi nem kicsit nagyobb, de úgy nem kezdenek az emberek hirtelen nem vásárolni ruhát,
Magyarországon nem, tehát vannak ilyen típusú ismerőseim, mert itt nem adták az ingyen pénzt az embereknek, de mondjuk Amerikában jelenleg az a probléma, hogy az emberek nem mennek vissza dolgozni, mert $700 a heti munkanélküli segély, így ebbe a Covid kicsit még megemelték, tehát $2800, nem tudom, 900 000 forintot, 8-900 forintot kap mindenki. Vannak amerikai ismerőseim. Csak azért, hogy túlélje a járvány következményeit. Igen. És akkor egyébként most még konkrétan még külön rájuk tettek pénzt, akkor erre persze most gazdaságilag vitatkozhatunk, meg gondolkodhatunk, hát ettől indul be az amerikai gazdaság, mert van ugye pénz, amit költenek az emberek, de hát költik, tehát fölrúgják egymást a shopping mallokba. És bum, beindult az amerikai gazdaság, és egyébként inflációs van, mert ugye ingyen pénz van, és azt könnyen költik, de egyébként a hozzám hasonló vállalkozók, akiknek kávéházuk meg éttermük van, azok nem találnak munkatársat, mert az emberek azt mondják, hogy most 39 hétig, azért az majdnem 10 hónap, kapok $2800 a koronavírusra. Egy amerikai 39 hétig képzeld kap. El, ez van. Munkanélküli segély ilyen nagyságrendben? 1,9 trilliárd dollár, nem is tudom kifejezni, igen. Annyit szórnak szét. Hát, és egy év alatt 100-ról 117%-ra nő az amerikai GDP arányos költségvetési hiány. Na de annyival nem gazdagabb ország Amerika, nem, hogy Magyarországon viszont nullát kapjanak, mint azok, akik egyébként rászorulnának. Szerintem Magyarország gazdagabb annál, mint hogy nullát adtak, és Amerika meg nem annyira gazdag, hogy ennyit adott. Rátérve valami másra, ugye több mint 10 éve hátrahagyva a tévézést váltál, lettél regényíróvá. Miközben a 90-es években, ahogy utána olvastam, úgy fogalmaztál, hogy lubickoltál, ezt a szót használtad politikai újságíróként, mert viták voltak, meg gondolatszabadság. Meddig tartott a lubickolás, és mikor, meg miért döntöttél úgy, hogy nem lubickolsz tovább? Mi nekünk volt fantasztikus 10 évünk. Nem csak mi nekünk kettőnknek, a mi korosztályunknak ebbe az országba. Tehát akik most minden újságírónak, aki megélte mondjuk a rendszerváltás környékét. De igen, de szellemileg én azt gondolom, hogy a 90-es évek, tehát hogy a 2000-es évek legelejéig volt itt egy 10 évnyi fantasztikus szellemi szabadság. Itt láttam pont a John Lukácsnak nem azt a könyvét, amit én nagyon szeretek, ott az asztalon van az 1900, Budapest 1900. Igen. Hát az mintha mai Magyarországról írná. A mai igen. Magyarországról írná. Abban a 10 évben nem azt gondoltuk, hogy ilyen lesz az ország szerintem. Hittünk, nem a sajtószabadságban, tehát hittünk a felzárkózásban, a szellemi izgalomban, majdnem mindent szabadban, a lehetőségekben. Én Magyarország én szeretem a történelmet, 100 évente adódik 10 ilyen év. Én körülbelül ezt látom. Mi megéltünk a legambiciózusabb, energiagazdagabb életszakaszunkba pont betalált egy ilyen 10 év. Ezt őszintén mondom, én ettől hálás. Ez olyan klassz 10 év volt, és azt mondom neked most Olaszországban részben élve, hogy ahol mondjuk ilyen típusú életet élnek emberek egy egész életen keresztül, nem is tudják értékelni. Az olaszok nem is tudják értékelni, hogy az amerikaiak se, hogy mennyire jó nekik. Nyugat-Európában én azt érzékelem, ott van a választó határ kelet és nyugat között, hogy ők ugye mit mondanak rólunk, hogy mi sztyeppe népek vagyunk, rabló népek vagyunk, nem olyan szerencsés helyre születtünk, ahol a nyugati kultúrában letelepedtél, most évezredekkel ezelőttről beszélünk, és az adott elég életet az egy helyben élés. Tehát volt annyi vad az erdőben, hogy ha vadásztál, akkor mindenki jutott. De ez ránevelt arra, hogy azért az összes állatot ne öld már le az erdőben, ne rabold le az erdőt, meg a földet, meg ne zsigereld ezt ki, meg a szomszédodat se, mert jövőre is kell állat. A vándorló népek, mondják ők rólunk, Kelet-Európáról, a sztyeppe népek, akik jöttek a sztyeppéről onnan az Ural felől, azok éltek valahol, levadázták az összes állatot, lerabolták az összes mindent, amit az a terület adott, aztán amikor lerabolták, és már kőkövön nem maradt, akkor tovább mentek, és akkor jön ez most ebben nem menjünk bele a kulturális antropológia, hogy hány 100 évig hordozzuk a múltunkat neked, te, én, a szüleinken és mindenen keresztül, ez egy rabló nép, mondják a nyugatiak, azért viselkedik így a politika. Aki itt a hatalomra kerül, az
a győztes mindent visz. És egyébként egy generáció alatt akkor olyan gazdag lenni, mint az olasz 500 év alatt. És aztán akkor van Olaszországban az, hogy elülteted, tudod, az olívafa mennyi idő után hoz termést? Még egyszer? Az olívafa. 50 év. Tehát az unokádnak ülteted. Itt az olívafa nem élne meg. Mert már learatnák. Hát el se ültetné senki, hogy én most kivágom, még tudnék belőle egyébként, már a 90 éves olívafából már igazából nem csinálsz jó olívát, de még talán tudnék valamit, hogy kis spanyolal ezzel összvöntő még el lehetne 5 euróért adni. De hogy kivágom, elültetem, megkére, én már innen többet nem veszek ki pénzt belőle, a fiamnak megmondom, hogy te vagy a pehes generáció, mert te csak nevelni fogod az én unokámnak, tehát te egy filéred nem lesz sose belőle, és majd az unokánknak. Na ez a nem rabló mentalitás, és ez átsugárzik mindenen, ahogy a kávéházba áll Banco állsz a pultnál. A te lubickolásodnál tartottunk, hogy tudni, meddig lubickoltál. Azt mondod, hogy tehát a 90-es években, és amikor eleged lett. Miért döntöttél úgy, hogy abba hagyod ezt a lubickolást? Ez összefüggésbe letett, és ezen már én nem rugóznék. Egyszer ezt már megbeszéltük pár éve. Ne, tudod, hogy akkor nem hagytam még abba. Én 2000... A bérgyilkos esetre gondolok, én a meg annak a lelepleződésére. Tehát a politikai... De nem akkor döntöttél valamennyire úgy, hogy neked ebből az újságírásból eleged van? Dehogy is, hát ezt már megint megbeszéltük, és nem emlékszel. Tehát én a politikai újságírást abba hagytam 97-ben. Körülbelül. Tehát mikor volt ez a bérgyilkos eset? Az már nem politikai újságírás, az már a dossziézás, tehát az már a világmutogatás, és utána hát még 2007-ig után, mindig elmondom neked is, hogy én sokkal több dossziót csináltam az ominózus ügy után, mint előtte. Tehát én az az idézet, amit te mondtál, azt szerintem arra vonatkozott, hogy írtóra élveztem innen interjút csinálni élőben a miniszterelnökökkel, benne lenni a politikában. Ezt én élveztem, de mit ennek gondoltál az újságírásról? Miért akartál újságíró lenni valaha? Azt én nem tudom megmondani. Szép önvallomás. Tényleg nem. Nem tudod megmondani? Én nem tudom, kíváncsi. Tehát szerintem, hogy miért lett belőlem újságíró, azt én nem tudom megmondani. Tehát untam a jogegyetemet. És akkor történet szerette, nagyon meguntad, fél éven belül meguntam. Aha. És akkor a rádióba valamiért besétáltam. A rádióba elkezdtem külsőzni. Az ifjúsági, a rádió felé mert útbe esett a jogegyetem felé otthonról. Ez most szerintem csak a vicc kedvéért konkrétan. Komolyan? Rádió, tényleg. És bementem, és akkor ott ilyen lánca le volt fűzve. Nem is csak úgy bemenned, volt egy port. De az auláig be lehetett menni a Polák miatt épületbe, és ott volt egy láncon, emlékszem, le volt fűzve a telefonkönyv. Igen. Hát mondom, én itt nem lehet tovább menni. Így van, jól mondod. És akkor lapozgat, ifjúsági osztály. És akkor ifjúság, de jó, hát én fiatal vagyok, biztos az ifjúsági osztályt kéne föl. Ördög Csilla, ott volt a főszerkesztő, fölhívtam, én vagyok a Frey Tamás, ki maga semmi, mit tudom, hát szívesen csinálnék itt riportot. Kb. Így. Nem lehet így valamit csinálni. Tehát nem tudom, hogy ez hogy adódott. És aztán utána Csilla rettenetesen sokat értette, hogy mit kéne velem kezdeni, hogy kéne beterelni, és aztán ő terelt ki Moszkvába, Barát Józsi, külsőzés, stb. És aztán már ott állt, és úgy ismételni magam, Ronald Reagan, és onnantól kezdve ez magával sodor szerintem, hogy milyen fantasztikus a színfalak mögött látni a világot. 2001-ben még így beszéltél, én egy lendületes, szókimondó, üzleti alapon gondolkodó újságíró vagyok, nem népnevelő, a tévét szórakoztatásnak tartom. Miket ástál elő? Igen, milyen az üzleti alapú újságírás, és a szókimondó hogyan illeszkedik ebbe bele? Figyelj, 2001, ugye akkor én már a dossziét csinálom, tehát ott ez már arról szól szerintem, hát te is így csináltad, Sándor, hogy nekünk elő kellett teremteni valójában áttételes módon a saját műsorainknak voltunk a producerei, azt a pénzt reklámokon és mindenen keresztül, meg szponzorokon keresztül, a reklám úgy, hogy akkor ennyi nézettséget hozunk, stb. Tehát ezt hívom én, gondolom ezt 20 éve volt a mondat, üzleti alapúnak, tehát nem ignorálhatod, én szuper műsort akarok csinálni. Ha nézik, nem nézik. Ez szerintem egy bullshit, tehát ez nem így van. Tehát sokaknak volt ez az ideája. Hát oké, hát a kereskedelmi tévében dolgozol, az arról szól, a tévét azért csinálta valaki, mert pénzt akar vele keresni. Ezt a műfajt, amit én csináltam, úgy hívják, hogy infotainment, tehát információval szórakoztatsz. Amikor a dossziét elkezdtem, úgy 97-98,
mint Amerikában, hogy mondjuk egy egyórás műsorban, bár mondjuk mindegy, fél órás volt először, de tehát a 100 egységnyi műsoridőből mondjuk 80 egységi információ, és 20 egység az entertainment. Tehát ha nem tudom, egy műsor készült mert akkor éppen ment a született feleségek sorozat, és akkor persze azt mindenki nagyon szerette Magyarországon, és akkor gondolom, itt most a lehetőség arra, hogy egy kicsit erről a kisvárosi Amerikáról csináljunk egy műsort, hogy is néz ki ez az álságos, egész más arcát mutatja mindenki, mindenkit megcsal, de egyébként valójában a templomban végzik vasárnap, tehát most kicsit szórakoztatóbbra véve a mondatot. Ezt mutassuk meg a vállópereken keresztül, a vállóperi statisztika, stb. És akkor persze, hát azért, hogy ezt megnézzék az emberek, akkor csinálok már, ez lesz akkor a 20%-nyi szórakoztatás abban a dossziéban, a született feleségek sztárjaival is interjút. És akkor ezzel egy kicsit úgy azok, akik elunták volna, szórakoztatóbbá volt téve a műsor. De ahogy haladt a világ előre, Magyarország butult. Ezt így mondod? Tompult. Magyarország elkezdett butulni? Ezt mikortól számolod? Vagy A világ is elkezdett butulni, de Magyarország rapid tempóban kezdett. Hát szerintem ez ugye 2000-es évek eleje. És mivel van összefüggésben Nem szerinted? tudom. Hogy mégse lett nyugati jólét, az illúziók, sok nem nagyon, ez most akkor erről van róla teóriám, de ez a végeredmény, és akkor mi mész utána, hát akkor Győzikét kezdték már nézni. És akkor mit tudsz csinálni? Akkor egyre te is butulsz, vagy hát nem butulsz, de akkor a 80-20-as arány megfordul, és már 80% a műsoridődnek csak semmiről se szóló zene, meg entertainment, meg akkor már a született feleségek sztárjai beszélnek írtóhosszan, és csak picit mondasz valami információt, és az akkor... Tehát ezzel magyarázod, hogy elkezdtél elmenni egyre inkább bulvárba? Hát igen, hát én láttam, menni kellett, és akkor amikor azt mondtam, hogy ezt már nem adom a nevem, akkor kiszálltam. Még volt 2 évnyi szerződés, azt mondom, kösz, ezt én tovább nem csinálom, már nem élvezem. Ezt én már teljes amikor már 100% lesz az entertainment egy információs magazinban, azt én már nem csinálom végig. Érdekes, amit mondasz. Én meg ezt úgy magyaráztam, hogy te menet közben talán rájöttél arra, hogy a szintiszta valóságot te kevésbé élvezed, mint amit megkeversz, vagy megkavarsz kicsit a fantáziáddal. Ugye, amikor valaki nagyon sok helyen jár, nagyon sok mindent lát, azért én ezt két évtizedig csináltam, így vagy úgy, mert az is érdekes. Onnantól, Ronald Reagantől kezdve, egyetemista koromtól kezdve a színfalak mögül láttam az életet, vagy hát a világot. Igaz? Az is az, hogy naptévében, nem tudom, interjúvolt Horn Gyulát, vagy nem tudom, Boros Pétert, vagy Orbán Viktort. Az is egy picit, akkor azért a folyosón is beszélgetsz, meg behívnak, meg azt meg, hogy ezt kérdez, azt meg ne kérdez, tehát belelátsz azért a politikába sok mindenbe. És egy idő után az van, hogy nem tudod elmondani, mert akkor legközelebb... Mit nem tudsz elmondani? Azt, amit tudsz. Nem tudsz mindent elmondani, amit tudsz. Mert akkor legközelebb nem áll veled szóba, és ez nem csak a politika, a gazdaságban sem egy gazdasági szereplő. Tehát én nekem olyan sokszor volt az őszintén, hogy megcsináltam egy interjút, tudtam, hogy amit mond, az nem egészen úgy van, még rákérdeztem, akkor végigjátszottuk azt, hogy kitér a válasz elő, és lekapcsoltuk a kamerát, és Tamás, ugye most így már nincs bekapcsolva, ez van. És akkor elmondta a valóságot. Ebből is eleged lett. Ebből is elegem lett. Vagy hát pontosabban akkor van ez, és ez nem én vagyok az első, tehát nagyon sok ilyen politikai thriller író van Amerikában, Alex Berenzon, és neveket tudnék mondani, akik a New York Times-nak annak tudósítói voltak, és akkor egyszer azt mondták, hogy most már akkor fictionbe fogom elmesélni a valóságot. Mert a non-fictionben már nem tudom elmesélni a valóságot. Erre gondoltam, hogy te rájöttél arra, hogy sokkal egyszerűbb a dolgod, hogyha te nem fikcióban meséled el több mindent lehet valóságot. elmondani. Furcsa mód több mindent lehet elmondani, és amire a világ tart, végképp így van. Aha. Tehát most akkor én fikcióba fogom azt mondani, hogy a kínaiak véletlenül, a laborból jött ki, véletlenül jött ki, de utána direkt ráengedték. Hát fikció. Úgymond. Egyébként többször elért téged televíziós korodban, hogy ez a fantáziád elég rendesen jelen van a riportjaidban is, nem? Te a fantáziádat nem működtetted túlzásba ebben az időszakban? Nem fog mindent söpörni, amit most mondasz. Tehát én legfeljebb azt fogadom el, és már mindegy, hogy bizonyos elemek, az izgalmas mesélés érdekében létező elemek nagyobb hangsúlyt kaptak, és nem az izgalmat szolgáló. Egyébként lehet, hogy
teljesen lényeghez még objektív nézve hozzátartozó. fontos elemek úgy ellettek nyomva. Érted? Legfeljebb az arányokat az változtattad arányokon meg. változtattam, érted? És egyébként mindjárt mondok egy példát, konkrétan ezt tanultam. Tehát nem az, hogy jaj, ne hiányzik valami sztori, és akkor én ott kitalálok valamit. Tehát ez még a regényben is fura, hát én olyan regényeket próbálok írni, most mondtam, hogy fictionnek tűnik, de mégis non-fiction. Tehát nagyon mélyen mehetsz az én regényeimbe, és rákereshetsz ott adatokra, és mind azt fogod, hogy tényleg ez is így van, ez is itt van, ezt is megtalálom, azt is megtalálom. Tehát, de mondom neked a példát, ugye, tehát nekem Amerikában azt tanították például, és akkor ez most akkor én ezt magamévá tettem, ez jó, nem jó. Ugye azt tanították, investigative journalist, tehát az oknyomozó újságírás. Én abszolút azt tanultam, tagja voltam az Amerikai Oknyomozó Újságírók Szövetségének, stb. És akkor például azt tanítják, hogy az emberek, ha tévét néznek, akkor a dokumentumoknak jobban hisznek, aztán hitelesnek érzik, hogy látja a papírt, hogy ott van, mint ha valaki csak szóba mondja egy riporton, hogy ez és ez történt. És akkor azt tanítják neked, hogy mondjuk van egy 2 perces tudósításod, és egyébként az információd, amik jönnek, mondjuk 100 egységnyi információd van, és abból akkor 90 egység onnan van, hogy valaki belemondta a kamerába, van neki info, úgy van az infód, és csak 10%-od van 2 papírod összesen, 2 dokumentumot szereztél. Mégis vágd úgy össze a 2 perces tudósítás, ebből a 2 percből legalább 1 percig a dokumentumot látjuk. Lapozod innen, lapozod onnan, rázumolsz innen, kiemeled azt a betűt, mert úgy hihetőbb lesz, hitelesebb lesz, mert a dokumentumnak jobban hisznek az emberek, és azt tanítják, hogy egy picit torzíts a létező arányaidon. Most akkor ez most fikció? Ez nem fikció. Én mindig azt gondolom erről, hogy ez profizmus. De hát akkor most mondhatod, hogy ha neked 100 infótból 9 a beszélő ember volt, akkor 90% a műsorodban beszélő embereket kell tartani. Tehát hol van a határa a nem tudom, nevezd objektivitásnak, stb., és hol van az, hogy egyébként azt szeretnéd, hogy végig is nézzék a műsorodat, meg elhiggyék, amit mondasz, meg lehessen a tantusz, meg emlékezzenek rá, hiszen az emberek, te tudod legjobban, olyan felületesen néznek, nem figyelnek. Tehát nekem műsoraim voltak, lement 60 percnyi műsor Libériába, és utána írták, hogy jaj, milyen érdekes volt, Frey úr, a Líbia, ez milyen érdekes ez a műsor. És mondom, nem hiszem el, hogy ez És akkor már valaki írt be, hogy nem figyelted, hogy Frey úr nem Líbiában volt, hanem Libanonban volt. És végigmondták az összes elbetűs országot, csak azt nem, ahol a filmet forgattam. Akkor azért másik oldalra meg arra nevel, hogy legközelebb van egy dokumentum, aki így mutatott, tán, értsék már meg. Tehát ez nem fikció, Sándor, ez ennek a műfajnak, az infotainment műfajnak a mindenféle technikái, és annak egyébként 1000-féle iránya, az egyik ezt tanítja neked, a másik azt tanítja, ebben hisz, abban hisz, én jártam egy irányt. Én szerintem amerikai stílusban az arányokat módosítottam, hogy izgalmas, hogy jól legyen csomagolva. Én szerintem jól csomagoltam. Hogyan vonod meg a televíziós tevékenységed mérlegét? Te számottevő televíziós lettél? Ezzel mit értünk? Hát, hogy nyomothagyó televíziós. Azt azért nem gondolnám. Az egyik legismertebb tévés voltam egy bizonyos korszakában a magyar televíziózásnak. És nem egy évig, hanem mondjuk 11 néhány. És az azért szerintem, és tekintve, hogy nekem nem volt protekcióm, én egy vidéki srác vagyok, tehát, hogy ezt úgy szerencsém volt meg, hogy meg tudtam csinálni, én erre büszke vagyok. Te is ma semmiféle ezzel kapcsolatos hiányérzeted nincsen? Tehát nincsen. Nem hiányzik a tévézés? Hát most, ugye szoktam neked mondani, hogy tévém sincs, de tényleg, tehát nem. Hát mi hiány? Ebből bármi hiányozzon? Nézed egyáltalán? Tudod, hogy mi van a magyar tévés piacon? Nincs tévém, nem nézem. Akkor viszont nem tudod, hogy miből maradsz ki? Hát ugye alkalmasint, ugye azért most már pont ezen, amint te vagy YouTube így, tehát rá lehet nézni dolgot, tehát azért úgy látom, de én nem nézek sehol máshol tévés. Ugye ez ilyen kicsit, ezen föl szoktak háborodni az emberek, hogy szerintem a tömegtévézés az most már nem... Annak vége. Annak vége, és tehát a tévében szerintem
az élő sportesemények körülbelül azok, amik közösségi élményeket nyújtanak. Ezt talán Kolozsi Péter mondta itt nálad, és ebben teljesen igaza van szerintem. De a tévé elé egy adott pillanatban leülni, azért ülsz le, mert most azt a foci meccset akarod látni, és annak a kiszámíthatatlan élményét akarod nézni. Ez minden más. Amerikában nézek tévét, de ott is csak azért, mert szeretem az amerikai focit, és akkor nagyon szeretem egyébként a vasárnap délelőtti politikai show-kat. Még mindig ráveszem magam, mert azért azt még szeretem, de... Hát az a vénád még működik. Igen, de egyre csalódottabb vagyok abba is már tulajdonképpen. Már nagyon zavar, hogy mennyire részrehajlóak. Amikor végigolvastam a szakmai életrajzodat, én meglepve láttam, hogy tulajdonképpen számottevő kitüntetésed nincs. Tehát sem prima primissima nem vagy legalábbis mondjuk a primák között, nem kaptál önálló jogon Pulitzer-díjat, de Táncsics Mihály díjat sincs. Ez neked fáj, vagy mivel magyarázod ezt te magadnak? Őszintén nem voltam én része ennek a szakmának Magyarországon, kilógtam ebből. Nem szerettem. Ezt így értékeled, hogy nem voltál a része? Hát az előbb mondtad, hogy 10 éven át azért tetemesen voltál jelen. A nézők irányába. Aha. Tehát... De soha nem fájlaltad ezt őszintén? Nem, őszintén. Most már elmúltad, bevallhatnád akár. Nem tűnt föl neked, hogy azért nem értékelték úgy a munkásságodat, mint amilyen vastagon jelen voltál a nézők életében? Figyelj, valahogy én mindig nagyon happy volt, tehát mindig totál sikerélménynek éreztem, hát hiszen írtósokan néztek. Tehát körülbelül nálam ez itt véget ér. Tehát, hogy díjak vannak, és mondom, azért kaptam ezt-azt. Tehát, hogy mondjam, én nekem a tévézésben is azért az bajom volt, tehát azt kell mondjam, hogy a végén, amikor abba hagytam, már nagyon zavart, hogy mindig közém állnak. Tehát ugye a néző, a fogyasztó és közém. Azért vagyok... Ki állt közém? Hát mindig egy programigazgató, meg a nem tudom kicsoda, ezek mind okoskodnak, mind ővelük kéne jobban lenni, ezt csinálni, azt csinálni. És én mindig azt mondtam, tehát a nézettség számít. Az olvasottság számít, és egyébként a kávéház, tehát és utána régóta tudatosan keresem az olyan formát, ahol már nem állnak közém. Tehát a regényírásban senki, ezek egy újabb réteg ennek, hogy miért hagyod abba a tévézést. Hát ott is van azért a regényírásban is egy kiadó, van egy terjesztő, eldöntő, hogy milyen példányban kéri, tehát azért ott is olyan vannak példányban kéri, amennyi példányban aztán majd megveszik. Tehát a kávét is körülbelül annyit főzünk, amennyit megvesznek. Tehát őszintén a vásárlók. Hát, hogyha nagyon nézett voltál, akkor azért akkor még jön Árpa Attila, és azért még beleszól. Árpa Attila, mint akkori programigazgató? Bizony. Aha. És lesznek neki preferenciái, meg melyik adásidő, meg szeret, nem szeret, tehát és most ne rajta lova bárki. Tehát szóval én ezt mindig végigéltem, hogy ez a magyar furkálódás, ez borzalmas. Tehát én azt gondoltam, hogy én hozom a nézettséget, és ez oké. És látják, hogy dolgozom, meg külföldön vagyok, meg ezt sem, azt csinálom, tehát ne az legyen, hogy ott vagyok az esti fogadáson, meg nem tudom, megyek-e velük ebédelni, de ez nem annyi, meg egyébként akkor erről is beszélgettünk, hogy én úgy magamnak való voltam. Tehát nekem a mai napig ilyen vagyok, tehát későbbi életemben sem kezdtem el olyan, azokkal vagyok, akikkel, olyan rövid az élet, tehát én azokkal vagyok, azokkal töltöm a szabadidőmet, akik szeretem az életemet élni, és lenni velük. Tehát nekem a túl drága az, hogy én számomra nem szimpatikus, vagy nem emberekkel valami miatt. Azt gondolom, hogy végzem a munkámat, és az jó, és akkor ez legyen elég. Sokszor mondod, most is mondtad tulajdonképpen a tévézéssel kapcsolatban, hogy ma már komoly, értelmes ember, így fogalmaztál, tévét nem néz. Amikor még tévéztél... Hát tömegtévét. Akkor is így gondoltad, nem, vagy akkor más már volt? A végén már nagyon változott, de és hát az 13 éve. Más, amiért akkor úgy gondoltad, hogy értelmes ember is tévét néz? Mert más volt a médium, mert még nem volt ennyi csatorna, még nem volt ennyi alternatíva, még nem Instagram képekbe kommunikáltunk, és még Magyarország nem volt szánt szándékkal butítva, ezt a nekem. Na de ezzel a kijelentéseddel nem becsülöd le a tévénézőket? Nem nézed le a tévénézőket? Mert mi az a baj, hogy tévét néz valaki? Semmi, szórakoztató. Ártalmas vagy hülyévé tesz a tévén? Nem. Nem, de várjál, tehát nem. Tehát én nem a szórakoztató műfaj vagyok, Sándor, tehát én azt nem tudom csinálni. Tehát a televízió az a szórakoztató műfaj. Hát a könyvírás is végül is az, amit te írsz, azt lektűrnek lehet mondani, vagy úgy érzed, hogy azzal leértékeled? Hát azzal azért le. Az megint egy infotainment műfaj, tehát én nem irodalmat írok, hanem én egy szórakoztató regény, thrillert írok, de megint jó sok minden. Én azt
remélem tőle, hogy azt elolvasod, akkor valamilyen szférájáról a világnak, meg az életnek többet tudsz, mint mielőtt elkezdted olvasni, és egyébként ezt az információt szórakoztatva, izgalmasan szerezted meg, szinte észre se vetted, és kiokosodtál a menekült ügyben. És ezt ha lektűrözöm, akkor azzal leértékelem? Mindegy, hogy hívod. Nekem teljesen mindegy, tehát én ezt szerettem csinálni. De ezt mondom, ott is azt csinálod. Hát azt csinálom, mint amikor elkezdtem a 80-20%-os jófajta arányú, mert az a 400 000 olvasó, ennyi azért még vágyik arra, hogy ne csak szórakoztatva legyen. Azt mondom, hogy a televízióban csak szórakozás folyik alapvetően ma már. Alapvetően szórakoztatva, nagyon nincs csatornák, persze. Azt gondolod, hogy nem tudnád te azt hozni? Nem. Nem akarnád, az más kérdés, de miért ne tudnád? Milyen képesség múlt el belőled e tekintetben? Az a televízió, amiben én önazonos tudtam lenni, olyan már nincs, megváltozott. A faxgép meg nem, hogy megváltozott, mert még van televízió, de már valójában nem túl sokáig szerintem, de a faxgép meg már nincs. Tehát a világ. És ezt ugyanúgy tekintem mindazt a 10 évet, hogy egyébként milyen szerencsések voltunk, hogy megéltük Magyarország hosszú-hosszú évtizedek utáni friss, szellemi szabad 10 évét, mi azt megéltük 10-15 évét, én megéltem pont a televíziós legklasszabb korszakát, amikor technikailag már könnyű volt televíziózni, már nagyon jó kamerák voltak, már mozogni lehetett könnyen, és még lehetett értelmes dolgokról beszélni abban a dobozban. Tök jó. Én ezt abszolút így látom, nem vagyok én frusztrált, csalódott, dühös, dehogy is, tök klassz. Találtál egy új műfajt, amiben legalább olyan komfortosan érzed magad, ugye? Persze, tök oké. És bejártam a világot, és jól szituált életet élhetek ennek következtében, tehát mi lenne nekem a bajom? Mit szólsz Magyarországhoz? Tehát, hogy mennyit érsz itt egyáltalán Magyarországon? Iszok sok narancstét akkor. Most látom, most az a rész a beszélgetésnek, amit ki kéne vágni. Nem, semmit nem vágunk ki. Figyelj, Magyarország... Mennyit élsz itthon egyáltalán? Azért vagyunk. Nincs koronavírus. Hát ugye ez mindig nagyon sokat diktál a sok minden része az üzleti életünk, meg sok minden. Hát azért néhány hónapot összeadva biztos Magyarországon vagyok. Tehát akkor valamennyire beható ismereted van. Hát követem Magyarországon. Látod, megolvasod kintről is. Hát szerintem egyébként őszintén, tehát a kávé társaságunk, amelyik ugye hát Magyarországon is majdnem 60 kávézónk van, és nem tudom, 500 000 vásárlónk. Tehát az egy olyan adathalmaz, Sándor, arra vonatkozó, hogy mi történik ebbe az országba. Olyan információ özön, ami jön a memókban, a jelentésekben. Hogy függ ez össze? Ezt nem értem. Hát, hogy nagyon érzem ezt az országot, én szerintem látom, mi történik ebben az mennyi országban. kávét isznak az emberek? Hát abból mennyi pénzük van, mi a vásárlókosár, tehát hogy mennyire van szegénység, vagy nem szegénység, hol van szegénység, hol nincs szegénység, hol kényeztetik magukat az emberek, hol mire vágynak. Ugye írtó sok interjút csinálunk, felmérést, amikor kilépnek a kávéházból, messze menő kérdések, nem csak a kávéra vonatkozóan, életérzésre, mert egyébként a kávéházat is én úgy képzelem, hogy ez egy szórakoztatóipari műfaj bizonyos értelemben, infotémen, tehát a Café Frey is egyébként nem egy vendéglátóegység, hanem az egy háromdimenziós tér, ahol a te ízlelőbimbód, a szaglásod, a tapintásod, a szemed, a látvány szórakoztatva van. El vagy varázsolva 30 percig, elutazik a nyelved Dél-Amerikába egy tortával, egy kávéval, az egy írtó komplex. Hogy tudsz erről beszélni? Tényleg, mindjárt meg bedőlök neki. Jó, de nem. Hogy tudsz erről beszélni? Ízlelőbimbóit. Hova helyezem ki? Szeretem csinálni. Dél-Amerikában? Tehát nem, és akkor iszol egy, tehát ezzel csak azt akarom mondani, attól, hogy most 3 hónapot vagyok Magyarországon, én nem de mit gondolsz az el. országról? Az volt az alapkérdés. Milyen szempontból? Hát, ahová jutott az ország. Értékeld ezt hát úgy, ugye ez ugye egy nehéz kérdés. Ugye 1 és 2 millió között van 1,5 millió majdnem nyugatias életet élő magyar ember. Ez lett a social engineeringnek, tehát amit tudatosan, és nem mondtam se negatív, se pozitív jelző, de emögött tudatosság volt, az jövedelmek átcsoportosító, adópolitika, 1000 millió történet. Körülbelül ezek majdnem nyugati életet élő emberek, hazajövök Olaszországban ennyi nagy autót, mint itt úgy
Budapesten belül Budán látok, kevés országban látok, ennyi 30-40 millió forintos autót, és akkor van szerintem 6-7 millió ember, akinek én úgy fogalmaznám meg, hogy nem sok kilátása van arra, hogy az élete meg fog változni, hogy jobb lesz 5 év múlva, vagy 10 év múlva, mint amilyen most, és már bemerevedik ez a társadalom is, mint egyébként minden nyugati társadalom, tehát welcome ehhez, tehát az egy nagyon érdekes időszak volt, hogy én vidéki srácként Amerikába ösztöndíjat kaptam, és tehát ezek nagyon szuper tehetséges fiatalokkal ez meg fog történni, de általában ahova születik, merev társadalom, 1-2 osztály létrát tud mozogni. Tehát ez a 6-7 millió, de nem akarok extrán sokat, de 5-6-nak biztos az a sorsa Magyarországon, tehát a lakosság felének legalább, de inkább többnek, hogy lényegesen nem fog megváltozni a sorsa. És akkor erről lehetne akkor most politikai vitát, hogy most de akkor... én pont ezt akartam kérdezni, hogy politikai értelemben mit szólsz ahhoz a helyzethez, ami Magyarországon létrejött? Törvényszerű volt. Így fogalmazol, hogy törvényszerű Igen, volt? Miért? Törvényszerű volt. Akiket preferál ez a rendszer, azzal nem feltétlenül értek minden esetben egyet. De szerintem preferál érdemtelenül embereket is, meg esetleg csoportokat is, és sajnos eldob olyanokat, akiket nem kellene, de hogy ezt a kegyetlen döntést meg kellett hozni. Milyen döntés? Hogy eldöntjük, hogy kit preferál, hogy nem lehet hogy mindenki nem fog fölemelkedni. Jól látom, az évek folyamán, mintha megengedőbben viszonyulnál az Orbán rendszerhez. Mondod valahol, hogy Putyinnal jóba lenni szerinted magyar gazdasági érdek. Ilyet én mondtam. Igen. Aztán, ha Firenzében a szomszédod szörnyűködik, hogy te miféle barbár helyről jössz, az még mindig jobb mondod, mintha nem gondolna semmit, mert Magyarország legalább tényező lett, és Orbán tette fel a térképre. Miközben pár évvel ezelőtt még arról elmélkedt, hogy talán jobb lenne Amerikában finn nemzetiségűnek vallani magadat, hogy elkerüld a lesajnálást és a megvetést. Szerintem itt most úgy van, ilyenkor szokták azt mondani a riportalanyok, hogy a kontextusból kiragadva vannak a mondatok. Hát nézd, én ezeket összeraktam, igen. Mert az feltűnt egy idő után a cikkekből, hogy megengedőbb lettél. Én nem tehát lehet, hogy ez a megengedő szó. Én egyre jobban azt látom, hogy a minden bezökken a történelmek predesztinált helyére. Magyarország is, még egyszer újra idézem, Budapest 1900 John Lukács. Azt kell elolvasni. Tehát a mozgástér, talán én így mondanám neked, egyre jobban megértem, hogy valójában Magyarország mozgástere, meg az mindenkori magyar miniszterelnök mozgástere relatív szűk, csodát nem lehet művelni, el lehet úgy adni, hogy csodát művelt, meg nagyon a lehető legrosszabbat is ki lehet hozni ebből a kevésből, de az megy az a sáv, hogy az nekünk hol van a helyünk. Én azt gondolom, hogy Oroszország, a 9 időzónás Oroszország is adott, hogy körülbelül mit lehet abból az országból kihozni. Évszázadokra visszamenőleg nem lesz belőle Franciaország sose. Én például azt gondoltam, hogy ha már ilyen erősen központosítva van a hatalom, most Magyarországról igen, beszélsz. így egy személyben, ahogy te mondtad, hát akkor legalább hatékony lesz, mint Xi Jinping alatt. No de ez is kiderült, hogy mégsem. Tehát ez akkor mire megy ki? Akkor miért jó? Akkor nem jó, mert Kínában tényleg el tudják fogadtatni az emberek, hogy az van, ami van, no de hát gyarapszunk, meg gazdagodunk, meg hatékony, meg működik, meg így lerendeztük a koronavírust, és 1000 millió példát lehetne hozni. Hát itt meg aztán össze-vissza ment ami ment. Tehát sok előnyünk még sincs belőle, hogy kínai típusú központosított erőirányít. Én tartom, lábjegyzete, majd ebből a regényből is kiderül, hogy szerintem nem a putyini struktúrára emlékeztet Magyarország, azt már meghaladtuk, hanem szerintem a kínai típusú családi, összefonódású, központosított hatalomra. De szerintem a következő néhány évben sok minden fog történni. Magyarországon. Magyarország pozíció tekintetében. Azaz? Nekem a regényem arról fog szólni, hogy leszünk a kínaiak strómanja Európában, Nyugat-Európában. És akkor itt lezárjuk, mert aztán a regényt kell majd elolvasni, amikor megírtam. De szerintem most ez nagyon érdekes. Mert hogy Magyarország lesz Kína strómanja? Szerintem igen. Nagyon, a magyar üzleti világ az nagyon össze fog fonódni, nagyon sok jelét látom ennek. A kínaival Nyugat-Európa felé.
És ezt te hogy értékeled? Baj vagy nem? Ez a következő lehetősége Magyarországnak, mert megszűnik ez a mi vagyunk a nyugatiak olcsó összeszerelő üzeme. Kell keresni egy újabb pozíciót. És ebből is meg lehet élni egy ideig. De akkor te ezt pozitívunként értékeled? Kreatív megoldásnak találom. Hát az ország sorsa tekintetében. 10 évig tényleg volt illúziónk, hogy Svájc lesz ebből, meg Ausztria. Tehát lehet, hogy sokkal jobb lenne nyíltan beszélni az emberekkel, és megmondani, hogy abból hozzuk ki a legjobbat, ami van. Szerintem kinek kellene nyíltan beszélni, és mit kellene nyíltan mindenkinek, az embereknek megmondani? Nekünk is. De ne legyenek, nincs Ausztria, nem lesz. Tehát kamu, amikor azt mondják, hogy mindjárt utolérjük őket, mindig ugye nem Orbán Viktor, de a különböző miniszterelnök helyettesek meg nem tudom, bemondják, hogy 20 év. Sose fogjuk, egy by the way nő a gap. Tehát ha megnézed az osztrák átlagfizetés 15 évvel ezelőtt, meg akkor euróban számol, akkor én magyart, ma már nagyobb a különbség. Minden attól függ, hogy milyen fénytörésben nézem. Sándor, érted? Tehát ki nézi Magyarországot, honnan, milyen perspektívából, de nagyon sok franciának kegyetlen elege van abból a fajta demokráciából. Sok ilyen vacsorába tudok ülni, ahol elegük van abból, hogy nincs egy erős kéz. Na, akkor miután a mi támogatónk nem a Frey Café, hanem az Omnia. 10 másodperccel most ők kérnek szót, és akkor innen folytatjuk. Jó? Jövünk mindjárt vissza. Váratlan meglepetés. Igazi Omnia pillanatok alumínium kávé kapszulába zárva. Fedezd fel a Dauegberts Omnia Nespresso gépekhez készült újdonságait. Összesen ennyi volt, és már is folytatjuk. Ugye te 10 éve, vagy egy kicsit régebb óta ezeket a szórakoztató politikai, fikciós regényeket írod. Lehet, hogy az íráshoz számodra egyfajta életvitel, vagy életforma is egyben? Az. Nagyon jó. Nagyon jó. Tehát ez megint annak a része, hogy én mennyire szerencsésen alakult az életem. Tehát ugye regényt, vagy hát akkor persze mondhatod, hogy ez kicsit tudatosság is, hogy így alakítod, de hát egy regényt egy laptop, ez a laptop, ezt elviszem magam, és a világ bármely pontján lehetek, és ugye ha valahol élsz, mert ott van egy lakáskulcsod, akkor egyébként a kávé, vagy az élelmiszerbolt, vagy az élet, a mindennapi élet, az nem feltétlenül drágább, nagyon sok országban van már a világban. Én évekig éltem úgy Amerikában, hogy mindig átszámoltam, és úgy számoltam, hogy sokkal olcsóbban él. Nem sokkal, de hogy valójában olcsóbban kapom meg ugyanazt a színvonalat, mint Magyarországon. Ez most megváltozott, de magyarul, ha neked egy olyan munkád van, mondjuk regényíró vagy, hogy fogod a laptopodat, és azt bárhol tudod csinálni, akkor kinyílik a világ. Tehát nekem, amikor a tévézés véget ért, és imádtam a tévézést, a világot járni, akkor ez egy írtó, szerencsés fordulat, hogy ugyanúgy a világban maradhattam, tehát nem Magyarországon örökké, a világban maradhattam azáltal, hogy regényeket írok. De hogy jött az ötlet, vagy honnan jött az ötlet? Tehát az, hogy te erre a műfajra akarsz specializálódni. Ez nagyon tetszett nekem mindig. Igen? Tehát erre már évek óta készültél? Igen, és ki akartam próbálni, és amikor ott Árpa Attilával összerúgtuk a port, akkor azt mondtam, hogy na jó, akkor mármint a TV2, akkor elég volt, akkor most fölbontom a szerződésemet, viszlát, és most van annyi tartalékom, hogy én ezt most kipróbálom, hogy megírom az első ilyen regényemet, aztán vagy bejön, vagy nem. Ennyi év munka után én kockáztathatok. Volt arra életstratégiát, ha nem jön be? Ha nem jön be a regényírás? Hát akkor már közben elkezdtük a Café Freyt, és akkor azt mondtam, hát végül is van 2 lehetőség, akkor 2-ből az egyik csak bejön. Melyik volt az a regényed, ami a legnagyobb példányszámban nagyon érdekes, és az mennyi volt? Mindegyik nagyságrendekben 150 000-ben, tehát teljesen. Abban van különbség a 150 000 példányok körül, mindenki itt tart, hogy volt olyan mondjuk az agrárbárok az egyel ezelőtti, az nagyon gyorsan elért 100 000-et, és utána lassabban ment fel a 150-re, tudod? De általában azt szokták mondani, hogy a regények fogyási statisztikája az mindig az előző regényedről szól. Tehát ha nagyon szerették az előzőt, itt a következő, azt nagyon megveszik, hiszen ők úgy veszik meg, hogy még nem olvasták el. Tehát a gyors 1-2 hónapon belüli fogyás az inkább az előző regényednek szól, aztán a későbbi csöpögés az már annak, hogy hát elolvasták, mondják, hogy ez jó, olvasd el. Tehát de valahogy mindig nagyon meglepődöm ezen, hogy úgy ki vannak egyenlítődve. Tehát durván 150 000 példány per könyv. Per könyv, igen. Uh-huh. Melyikkel keresed a legtöbbet? Vagy tulajdonképpen hát ugyanúgy ezek keresel? nagyjából ugyanazok. Igen, igen, ezek igen. számottevő pénzek? Ezekből nagyon klasszul meg lehet élni. Tehát ha csak regényt írnék, akkor is azt az életet, hogy kis motor, nem tudom, a tengerparton, azt én tudnám élni.
De itt a hangsúly a tengerparton van, nem a kis motoron, ha jól értem. Mind a kettőn. A pénz egyébként még szerepet játszik az életedben? Nekem van 2 gyerekem, őket klassz egyetemeken tanítottam, majdnem múlt idő, mert éppen végeznek, tulajdonképpen 1-2 éven belül, 1,5. Tehát azért én azt nem szeretem, amikor mondja, hogy pénz nem számít. Tehát én azt gondolom, hogy egy klassz élethez kell energia, képzelőerő, de azért egy bizonyos mennyiségű pénz is kell. Én vagyok annyira szerencsés, hogy tényleg a televízióban is, ugye mi nagyon kevesen voltunk, akik azt fölismertük, hogy saját produkciót kell csinálni. Így van, Sándor? Tehát, hogy amikor mi televízióztunk, akkor nekünk ezt megengedték, hogy oké, akkor mi adjuk el a szponzorokat, stb. Tehát mi vagyunk a produkciós iroda. Nem, igen, de a szponzorokat igen, és megveszik tőlünk a műsort, és mi gazdálkodunk, tehát ha hatékonyabbá tesszük a produkciós irodánkat, kevesebb emberrel dolgozunk, stb., akkor jobban járunk a végén, nem egy alkalmazottjai vagyunk az adott televíziós csatornának. És ezt akkor beszélgettük, hogy 10x év. Tehát én nem kerestem annyi pénzt, mintha Hollandiában lettem volna az egyik legnézettebb televíziós, de többet kerestem, mintha Belorussziában, vagy nem tudom, hogy mondjam, de annyit kerestem, hogy tudtam belőle venni egy kis lakást a Rivierán. Nem nagyot, de kicsit. Tudod? De ma kényelmesen élsz, tehát van annyi pénzed, akár a Café Freiből, akár a regényírásból, hogy ugyanazt a színvonalat tudod tartani, sőt, talán növeztetted is. Hát azáltal, hogy egyre több lakásunk van, tehát amiket keresek, azt én ugye veszek minden városban, lakást. amit említettem, 4 városban 4 lakásod van? Igen, tehát én azt gondolom, hogy nagy baj már nem érhet. Te, és azon elgondolkodtál, mert nekem ez is feltűnt, hogy miközben írod ezeket a könyveket, egyikből sem lett olyan értelemben világsiker, hogy egyiket sem fordították le. Hát figyelj. Sőt, egyiket sem filmesítették meg. Pedig a történet, vagy, Figyelj, vagy talán túl igen. provinciálisak ezek a történetek? Nem, na most tapintotta egy érzékeny pontra. Én azt vágynám, hogy én olvasok ilyen műfajú regényeket, és én azt gondolom nagyon nagyképűen, hogy megállja a nemzetközi sztendert az én tehát én sokkal több, tehát nagyon sok szerintem vacakabb van, amelyik sikeresebb. Ugye ez megint a világ rendjéből, kiadórendszer, ügynökök, hogy működik ez, és ezt megint Magyarországon igazából nem nagyon értik, mert egyirány a mozgás. Elmennek a könyvfesztiválokra Frankfurtba, és megvásárolják a külföldit, lefordítják, és azt adjuk ki. Nem pedig az, hogy innen viszünk nyugatra terméket. Mint ahogy a Café Freiből is azon küzdök, hogy nem már az legyen, hogy látunk valamit Londonban, lemásoljuk azt a kávéházat, hanem találjuk már ki mi valami jót, és mi nyissunk Londonba. Tehát, hogy ellentétes legyen a know-how-nak a mozgása, tudod? Tehát azért azt úgy nagyon szeretném, tehát ez fájó pont, fájó pont nem kicsit. adták Szerintem meg. És miért nem filmesítették meg? Hát Andy Vajna idején Magyarországon. Miért? Hát én nem voltam Andy Vajnában jóban. A legolvasottabb voltam hosszú évekig, tehát úgy, hogy a legolvasottabb regény, vagy nem is tudom, kiadvány. A magyar könyvpiacon. Igen, de úgy, hogy a második az fele annyi. Tehát azért kevéssel tudnál mondani országot, ahol ezt nem filmesítik meg már. Bocs, nem fáj ez nekem, csak hogy nem jut eszébe senkinek. Ez csak azt mutatja, hogy ez a rendszer ebben a felületben is ki van csavarva, és nem valódi piaci logika működik. Az, hogy nem sikerült külföldre eladni, azt sajnálom. Ja. Te jól írsz egyébként? Mit gondolsz magadról? Ezt a műfajt szerintem, mert hát most ezt a műfajt szerintem profin csinálom. Én azt gondolom. Tehát egy olvasott regényt sokan tudnak írni. Azt szerintem sok meló, sok munka, sok hozzáértés, hogy ezt fenntartható minőségben tud csinálni. Nem azért olvassák ezeket a regényeket, szerintem mert most nem tudom, hogy mit értettél az, hogy jól írok, hogy a alanyállítmány jól van a mondatba egyeztetve. Nyilván nem ezt értem, hanem hogy fordulatosan, gazdagon, fantáziával dúsan. Hát remélem, hogy azért olvassák el ennyien, nem azért, mert lefizetem őket, hanem mert inkább azért, mert vissza neved. Attól még írhatsz rosszat, de vissza neved. Ha Frey Tamás írja, akkor kíváncsiak vagyunk. Figyelj, ez olyan, hogy ha Frey Tamás kávézó, akkor nem. Egyszer bemész, megiszod rossz a kávét, többet nem mész. Egyszer elolvasták a regényemet, mert kíváncsiak vagyunk, de ha szerintem az Losszaton a Sándor, hát hány ilyet tudnánk mondani, aki ismert ember, megvettünk egy könyvét, aztán na jó. Tehát hát lehet, hogy illúzióban ringatom magam, én azt gondolom, hogy én ezt a műfajt úgy jól csinálom.
A regényírással kapcsolatban azt mondod, tudod, hogy amit írsz, az nem irodalom. De vajon azt tudod-e, mi hiányzik ahhoz, hogy amit írsz, az irodalom legyen, ha egyáltalán ez ambíciód? Szeretnék szebben írni. Az mit jelent? Szebben. Tehát, és remélem, hogy a gyakorlat teszi a mestert. Ugye erről sokszor gondolkodom, tudod, hogy az a baj, hogy nem olvasok eleget magyarul. Tehát, hogy én magyarul írok, de valójában most újabban direkt szándékosan olvasok. Zafont magyarul olvasom, vagy nem tudom, Márait magyarul olvasom, hogy a mai agyammal olvassak szép magyar szöveget. De elfogyott, vagy fogyóban van a magyar szókészleted? Nem, csak hogy azt gondolom, hogy a szépen írnisághoz, hogy azon a szinten, ahogy írok, szerintem okén, szebben írjak az én igényeim szerint, ahhoz az is kell, hogy sokszor szép magyar szöveget is olvassak, különleges szavakat, találkozzak velük. Erre mostanság jöttél rá, hogy ez hiányzik? Igen. És mert én mindig ugye haladok a világon, és különböző nyelveken olvasgatok, tudod, és a Kindle-men olvasok regényeket, minden, de sosem tulajdonképpen nem magyarul olvasok. És valahogy arra jöttem rá, hogy nem látom a fejlődést. Más fronton látom a regényeim között a fejlődést, tehát azt látom, hogy jobbak, sztori struktúra, egyre komplikáltabb, jobban tudom ezt kezelni, már a karaktereket is bizonyos értelemben szerintem többször kezelem jól, mint rosszul. Tehát sok frontján, amit igényel ez a műfaj, fejlődök, de ha önkritikus vagyok, miért ne lennék, akkor azt látom, hogy szerintem sokat hozzáadna, egy kicsit szebben írnék. Nem irodalmian, de egy picit szebben. És ki a te mércéd, egyáltalán ki a te kontrollod e tekintetben? Van? Ennek ugyanolyan szakirodalma, mint a kávékészítésnek, a tévéműsorkészítésnek és mindennek. Tehát nem van egy író a világban, akire hallgatok, hogy szerintem milyen, hanem én próbálom követni, hogy merre megy ez a műfaj. Én mindig abban hittem, hogy érteni. De akkor olvasol is sok ilyen könyvet? Hát ezek van creative writing szaklap. Innen van ilyen szaklap? Persze. Tehát kifejezetten, hogy kell az ilyen könyveket írni? Hát általában könyveket, creative writing, annak különböző műfajai vannak, és akkor az én típusom, ez a crime thriller vonal, ez egy jelentős, hogy is mondjam, része ennek a műfajnak. És akkor akár lehet abból lopni is ötleteket? Hát hogyne? Tanulod. Hát hogyne? És akkor kipróbálod, és akkor onnantól kezdve, hát mi a televíziózásból is úgymond lopunk ötleteket, hát az fejlődött a világban, és akkor vagyunk-e annyira tehetségesek, hogy egyébként ezt át tudjuk fordítani, és meg tudjuk valósítani a mi elképzeléseinkbe. De én nem ötletlopás, mert ez nem impulzusok. Figyeled, hogy merre megy ez a szakma. Magyarország egy másoló ország, mondod te, de megtanultad Amerikában a híres mondást, hogy legyél te az első, legyél különleges, legyél eredeti. Ez így van. Na most, ha te a személyes életedben leltárt csinálsz, igen. Mi derül ki? Miben lettél első, miben lettél különleges, és miben eredeti? Megmondom, miért kérdezem. Na. A kávéházláncokat ugye nem te találtad ki. Szórakoztató de televíziózás. amilyen kávéházláncot csináltunk, azt szerintem nagyon different. Igen? Igen, szerintem igen. Szórakoztató televíziózás is létezett előtted is, vagy ilyen szórakoztatva igen. politizáló televíziózás, mint ahogy politikai krimik műfaját sem te találtad ki. Igen. Szóval akkor miben vagy te eredeti? Tehát figyelj, szerintem tehát biztos megadatik embereknek az, hogy valami olyat kitalálnak, ami előtten föltalálják nem tudom én, a golyóstollat. Mert nem volt előtte golyóstól. De akkor is mondhatod, hogy előtte is volt már tintával írás, csak akkor bele kellett mártani. Tehát Magyarországon szerintem én voltam a legelső, aki televíziós infotainmentet csinált, úgy, hogy az egész világot bejárta vele. Tehát aki meg tudta azt oldani a magyar pénzből és magyar költségvetésből, hogy a világ ellenkező felén is forgat, automata kamerákkal és azzal én és az operatőrön mentünk, mert erre volt pénz, és más, akinek csak ennyi volt, nem találtak ki kreatívan, az a nagy körültig jutott, és itt Magyarországon forgatgattak. Amíg a stábok korábban is így működtek, legfeljebb nem infotainmentet csináltak, hanem politikai riportot. Hát ment a hangmérnök. Krudinák Benda, László Balógyőr. Azok egyrészt jó, de azok sem feltétlenül voltak infotainment. Tehát a műfajt azt én hoztam be Magyarországra szerintem.
természetesen az inspiráció Amerikából jött, és akkor én ezt rátettem szerintem kreatívan, a témákon és mindenen keresztül megtaláltam azt, ami a magyar embereket nagyon izgatná, hogy miért engem nézen, és ne a olcsóban megvehető BBC ugyanilyen műsort És ami a különlegességedet illeti, az miben érhető tetten? A legeredetibb ötletem, ha így akarod mondani, akkor azt gondolom, hogy a 3-ból a kávézásban volt a legeredetibb. Az a legeredetibb. Bunyuel dédelgetett álmát tudod az álombeli kávéházról? Hogy milyen volt az övé? Soha nem lett belőle semmi. Ez a világ legdrágább presszója, ahol mindig ágyulövésekkel ünnepelték volna, ha valaki $10,000 vagy afölött költ. Tehát annyiért kávézik, eszik, iszik. Soha nem csinálta meg, de ez volt az ő álma. Milyen jó ötlet. Oké. Kicsit lenézed most ezt. Én azt hittem, hogy megint mondok valami jó pofát neked. Kívülről szemlélve, eddig életednek a fő hajtóereje a sikeresség, illetve az eredményesség. Jól látom? Ez alkati sajátosság, vagy menet közben alakult így, esetleg csak a látszat? Figyelj, Sándor, szerintem a kíváncsiság. Meg az, hogy olyasmiket szeretnék, semmit élvezek. Valójában azt hiszem, hogy ez hajtott. Tehát és persze, hát szerintem szeretnénk sikeresek lenni, de hát aki nyit egy lángosütőt, azt szeretné, hogy az ő lángosütője legyen ott a Balatonon a legjobb. Nem, van, aki ezzel nem törődik. Megnyitja, aztán sorsára engedi. Hát oké. Én nekem az egy fontos visszajelzés, hogy siker, de csak egyszerűen azért, hogy nem tudom, minek kell ez. Lehet, hogy az ember egójának ez kell. Mondjuk a sikertelenség a legrosszabb rémálmod lenne? Akkor így kérdezem inkább. Én most már mást tekintek sikernek, azt hiszem. Tehát azzal talán egyetértek, amit mondasz, hogy sikeres szerettem volna lenni, de hogy mit tekintettem egy sikeres életnek, az szerintem változott. És amennyiben? Hogy most már nem a nézettségindex a siker, hogyha az napi 18 óra munkával jár, hanem egy szabad élet a siker. Hogy tényleg csak egyre inkább azzal foglalkozhatom, amit tényleg szeretnék csinálni. Én most már azt hiszem, hogy ebben mérem inkább a sikert, hogy teljesen a saját életemet tudom élni. Szabadon, klasszul, ott élek, úgy élek, és azt csinálom, amit szeretnék. Ezért érzem sikeresnek magam. Nem azért, mert 150 000-en olvassák a könyvemet, vagy annyian nézték a tévéműsoromat, hanem ennek a 30 évnek ez lett a vége, ennek az én felnőtt, aktív munkaéletemnek, hogy és ezért így azt hiszem, hogy akkor sikeresnek érzem magam, de így. Tehát nem. Akkor önmagadat a győztes típusúak közé sorolod. Lehet ezt az mondani? mit jelent? Hogy győztem, hogy... Bármihez nyúltál, az előbb-utóbb kivirágzott. Amihez nagyon komolyan hozzányúltam, az valójában igen, azt hiszem. Miután ugye 3 jelentős kapcsolatod volt, ebből egy házasság, 2 pedig együttélés. Hát a harmadikban vagyok. Harmadikban vagy, igen. Hogy ezek hosszú kapcsolatok. Könnyű veled lépést tartani? Persze természetesen mindig fölmerül, hogy a párom az mennyire az én életemet éli, mennyire éljük az ő életét, vagy mennyire tudunk egy közös életet csinálni. Én ebben biztos, hogy egy nagyon... Mert én szeretem a saját életemet, tehát ez így nem lehet könnyű, vagy tudom, hogy nem könnyű, de egyrészt én szerintem ma már én is változtam ez ügyben, de szerintem ezek nagyon klassz kapcsolatok voltak mind. És nem úgy értek véget, hogy én nekem elegem lett, és akkor vége, hanem úgy kifutották magukat 10x év után. Tudod? Tehát az a 2 nagy kapcsolatom az életemben. Tehát egyiket se akarnám másképp megélni, nagyon klassz gyerekeim vannak, tehát ez is klassz volt, vagy nem tudom, Sándor, érted? És klassz, ami most van. Kicsit sodródom. Tehát önzőn, azt hiszem, sodródom. Az mit jelent? Hogy nincs egy ilyen a Frey Tamás, és akkor ez föl lehet venni egy pozíciót, hogy hát akkor változunk az életbe, Sándor. Biztos én ma más vagyok, mint voltam 10 éves, 10 éve más voltam, mint voltam 20 éves. Ez közhelyesen, de nem. Tehát a házasság, vagy a nem tudom, a párkapcsolatok, azok adott életszakaszban mást adnak, mást keresünk, mást. Tehát
Szerintem ez csak erről szól. Abból az aspektusból kérdeztem, hogy kell a sikerhez egy társ, vagy éppen ellenkezőleg? Szerintem az nagyon jó. Igen? Én abszolút párkapcsolatban szeretek élni. Én úgy vagyok boldog, nem szeretek magányos lenni. Tudok, de nem szeretek. És egyre kevésbé tudok. És így aztán még kevésbé szeretek. A te testvéred Frey Zsolt fizikus, az ELTE fizikai intézetének igazgatója, az atomfizikai tanszék vezetője, az extragalaktikus asztrofizika kutatócsoport vezetője, aki ugye 3-4 éve megkapta a legmagasabb hazai kitüntetést, a Széchenyi díjat. Eszembe jutott az a kérdés, hogy valaha volt-e köztetek bármiféle rivalizálás, hogy ki viszi többre, kiből lesz híresebb, kiből lesz szakszerűbb vagy nevesebb? Volt köztetek? Ő volt az okos srác a családban, de tényleg. Ez már gyerekkorban így tetten érhető volt? Zsolt nagyon okos. Tehát ő tényleg, most felsoroltad. Tehát én ehhez képest egy ilyen kókles srác vagyok. Igen, te lettél nyilván híresebb és gazdagabb, ő pedig ért valamihez. Igen, hát de konkrétan. Nagyon jókat tudunk beszélgetni egyébként vele. Igen? Igen. Ez például nekem egyetlen interjúból sem derült ki. Most együtt ebédeltünk, írtójót beszélgettünk 2 napja. Elmegyünk pekingi kacsát enni, mert az 2 személyes, és akkor jó, ő előre szóval jó megrendeli. Szerintem jó. Tehát a hogy vagy, meg mi van veleden, túl is Ennél azért beszélgettek mélyebb, hosszan? persze. Ugye nehéz volt, mert ő is elment Amerikába tanulni, tehát nagyon-nagyon szét, de szerintem most én azt érzem, remélem ő is így érzi, most megint úgy közeledünk. Most ugye mind a ketten itt vagyunk Budapesten. Tehát ez jót tesz, tudod. Nem is értettem, hogy te például miért nem foglalkozol az ő megmarketingelésével. Ez onnan jutott eszembe, hogy nemrégiben ugye egy világra szóló kutatásban vett részt, a gravitációs hullámok létének igazolásában játszott vezető szerepet. Így van, Nobel-díjat osztottak rá. Mégpedig egy Nobel-díjas csapatban. Így ment és a Nobel-díj átadásra. Erről én még csak csak interjút, de mondjuk te, aki ott vagy öccseként, ugye, jól mondom, igen. Hogy nem állsz mellé, hogy megmarketingeld? A Zsolt szerintem ő egyébként nagyon jól értette ezt a popular science, tehát ő írt a HVG-nek, tehát ő a saját köreiben tehát most miért kell országosan ismertnek lenni az asztrofizikus? Ő szerintem nem is vágyik így erre, sőt kifejezetten ez úgy zavarná, vagy nem tudom, hogy mert ő a saját szakmájában világszinten abszolút mindenki tudja, ő ki. Az ő perspektíva, ő nem érti, miért kéne az én öcsémnek itt bármibe belekontárkodni, az egész világon tudják, hogy ki vagyok. Van erre, tudod, én sok ilyen könyvet olvasok a regényírás következtében a különböző karakterépítésekbe, hogy kinek hány gerincsimogatás kell, tudod. És akkor nem tudom, már lelki baja van a popstárnak, ha csak 500 szerelmes levelet kap egy nap, mert ő a 700-hoz szokott, és akkor már aggódik, hogy akkor ő most már nem olyan népszerű. Az asztrofizikus meg ha 2-szer egy évben megveregetik a vállát, de pont az a 2 ember, aki neki fontos, hogy jól csinál a Zsolt, akkor ő azzal tök jól el van. Aha. Hát értem. így. Na most akkor a végére jutottunk, Tamás. Mit gondolsz itt? Hosszasan elbeszélgetünk, oly sok mindenről, és szerintem elég alaposan kimerítettünk számos témát, vagy talán még többet is, mint amire gondoltam. Milyen képe keletkezett a nézőknek ma este rólad? Én most már csak olyan vagyok, én nem akarok lefaragni magamból semmit. Tehát igazából azt tanuljuk meg szerintem a tévék és képernyők és kamerák és bármi előtt, hogy egyre inkább semmi ne legyen mesterséges rajtunk. Képesek legyünk fényben, kamerában, lesminkelve, olyanok lenni, amilyenek vagyunk, ha azt gondoljuk magunkról, hogy úgy okék vagyunk. Aki mélyen azt gondolja magára, hogy az, ami ő, az nem jó, az elkezd akkor alakítani egy szerepet. azt gondolja, hogy azért nagy részt oké. Ez nem igaz. Hát szerintem meg nem. Hát hányan játszanak egy szerepet a kamerák előtt, Sándor? Mennyien akarnak okosabbnak tűnni, a gyenge pontjaikat nem vállalják, 1000 millió lendületesebbnek, izgalmasabb, tehát most nem a kamerák előtt, hát ezt látjuk. A mai világ pont erről szól, Facebookokon, Instagramokon keresztül, egy teljesen hazudott áléleteket mutatnak ismert emberek magukról. Egy second life-ot, én ezt így hívom. De szerintem pont az a jó, megint be different, bocs, hogy ne. Mutasd, ilyen vagy, hát ez van, így gondolkodok, ezt gondolom, és aztán, hogy akkor ők most erről mit gondolnak, hát remélem az, tehát hogy itt nem volt, hogy nincs szerep. Ilyen Frey Tamás 2021-ben. Igen, 55 évesen.
Köszönöm szépen, hogy Én itt is voltál, és köszönöm. hogy ránk szálltad ezt a mai Abszolút. estét. Ma este tehát Frey Tamással találkoztak a mi nézőink. Kérem szépen, hogy továbbra is iratkozzanak föl, sőt, egyre nagyobb számban iratkozzanak föl, mert vannak terveim a feliratkozókkal. Jövő csütörtökön megint itt leszünk, természetesen már egy újabb vendéggel. Viszlát! Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a kapszulás Dauer Somnia Kávé.